Üdvözlök mindenkit, itt vagyunk a Balatonon. Egyik kollégánknak a nyaralóját fogjuk kicsit rendbeszedni. Nyilván fűről van szó, körülbelül 50 négyzetméterről beszélünk. Az előző hónapban kapott egy totális gyomírtást, ez nagyon szépen kiölte a gyomokat. Minimális visszajött, főleg egyszikű gyomokról beszélünk. Sajnos erre az időszakra ez jellemző. Később is problémát fog majd jelenteni, tehát hogyha elindul majd az öntözés, biztos, hogy be fognak támadni. Oda kell rá figyelni, nehogy elnyomja a friss vetésünket. A Szigetszent Miklósi Kertcentrum jóvoltából kaptunk egy fűmagot tesztelésre, Keep&Care fűmagról beszélünk, ez nagyjából az ICL Toszkánával egyenértékű. Most ki fogjuk próbálni, hogy milyen fenntartási vonzata van ennek a fűtípusnak, hogy dolgozik. Csinálni fogunk a területen egy talajelőkészítést, utána vetést, és integrálni fogunk a talajba egy Trichoderma T34 nevezetű gombatörzset, ez egy gombaölő gombatípus, DCM Antagon egyébként a készítménynek a neve. Hogyha ezzel meg vagyunk, utána már gyakorlatilag csak öntözni kell, aztán egy hónap múlva vissza lehet jönni, egy hónap, másfél hónap múlva csinálni a szelektív gyomírtásokat, ez lesz vagy talán a legfontosabb mozzanata ennek az egész füvesítésnek. Nyári időszakot írunk, nagyon rizikós a füvesítés, oda kell figyelni a gyomokra. Kezdjük is el. A kollega megcsinálta a romeltakarítást. Nagyjából ilyen bokáig érő fű volt, ezt szépen levágtuk, a tujának a fűleveleit összegerebéztük. Itt sajnos elkezdték már felásni a területet előttünk, ez nem volt jó ötlet, itt egy kicsi pluszmunkát csináltak nekünk, de ez nem lesz nagy kaland. Szokásos gyepszellőztetőnkkel beleengedjük nagyjából egy ilyen 2-3 cm mélységben a talajba a késeket, ezzel felszántjuk, aztán ővele fogjuk folytatni a munkát, szintrehúzás, egyengetés, utána pedig majd a többit a későbbiekben elmondom. Kész vagyunk a durva talajelőkészítéssel, most egyen lejjebb fogjuk állítani a gépet, még beállítjuk a szinteket, járunk rajta még egy kört, és akkor utána, hogyha ezzel meg vagyunk, megy is bele a fűmag, plusz a DCM Antagon, és akkor már csak öntözni kell majd. Most történik a DCM Antagonnak a kiszórása. Ez a talajaktivátor, ő fogja majd biztosítani a kikelő fű számára a tápanyagokat, illetve már benne van a Trichoderma nevű gomba, amiről beszéltünk, ez majd biztosít a kikelő fűnek egy kis védelmet. Ezzel a Keep&Care fűmaggal fogunk dolgozni. Nagyjából a vetés úgy néz ki, hogy 35 g per négyzetméterrel kell felülvessük az egész területet. Mivel nincsen öntözőrendszer, egy kicsit túldozírozzuk, tehát mi 50 g-ot fogunk kirakni. Azt kell tudni erről a fűmagról, hogy ez egy szárazságtűrő típus, tehát főleg nátképű csenkeszt tartalmaz. Nagyjából ugyanaz, mint az ICL Toszkána. Most majd megnézzük ebben a kertben, hogy működik. Fogunk róla hozni még videókat nektek kelés után, illetve nagyjából egy 3-4 hónap múlva, amikor félig meddig beállt már a terület. És akkor ki is adagoljuk, ezzel a kézi kiszóróval fogjuk kijuttatni. Azokon a helyeken, ahol nem tudjuk beszórni a kézi kiszóróval, ott kézzel rásegítünk, és mint mondom, 50 g-mal fogjuk kijuttatni. Ez nagyjából itt ezen a területen egy 4,5 kilót jelent, 5 kilót. Beállítjuk a legnagyobb állásra a kiszórót. És akkor így szépen komótosan haladunk előrefele, hogy mindenhova egységesen kerüljön a fűmag. Ebből azért egy jó pár kanyart kell majd csináljunk. Itt érdemesebb egy vetőgéppel dolgozni, de mivel ilyen kicsi a terület, nem készültünk fel ilyenekkel.
reménységű fűmagot már kiszórtuk, és most egy sekélyebb állítással, nagyjából 1 centivel magasabban, mint ahogy csináltuk a talajelőkészítést, átdolgozzuk megint a területet, ezzel beforgatjuk a magokat, és szépen sorba fognak majd kikelni a magok. Ez egyrészt biztosítja a kelést, mivel kapnak egy talajtakarást, másrészt a nagyobb esők nem fogják tudni olyan egyszerűen elmosni majd a magokat. Hogyha ezzel megvagyunk, utána kiuttatjuk a második adag fűmagot, tehát 2,5 kilót kiszórunk, ugye egyet előtte, egyet utána, aztán elkezdjük majd belocsolni, és akkor így sorra fognak majd kikelni szépen a fűmagok. Végére már csak a beöntözés maradt. Az a fontos, hogy nagyjából egész nap legyen meg ez a színe a talajnak. Tehát ez lesz a mi indikátorunk. Körülbelül egy 4-5-ször kell locsoljunk egy nap ebben a hőségben már. Ha kiszárad a mag, tehát hogyha húzamosabb ideig nem kap nedvességet, akkor be fog halni. Tehát hogyha éppen mondjuk megcsináltuk a vetést, viszont tudjuk azt, hogy 3 napig nem leszünk itthon, akkor ne kezdjük el locsolni. Tehát akkor kezdjük el öntözni, amikor biztosan itt tudunk lenni nagyjából 10-12 napig, hogy minden nap szépen be tudjuk locsolni. Köszönjük a figyelmet, illetve köszönjük a Szigetszentmiklósi Kertcentrumnak a támogatást. További szép napot mindenkinek!